honnan is jött ez az ötlet, hogy szervezünk focikupát Algyogyon? Hát ugye nekünk van egy másik focikupánk, igazából én csak társszervező vagyok. Ennek a neve Strázsa focikupa, idén volt a 20. alkalom, és akkor úgy döntöttük, hogy ennek a focikupának egy kisebb testvért hozunk létre, és így született meg igazából az Algyogyi focikupa. Most szerveztük a harmadikat. Hát igazából nem a sporton, nem a focin van a lényeg, hanem a közösségen. Tehát amint látjátok ti is, ez a közösség, a szorványi közösségnek az ünnepe. Elsősorban abban különbözik a hagyományos futballtornától, ugye, hogy ide bárki jelentkezhet, amatőr szinten történik, és a foci mellett más programok is vannak, a lányok éppen kézműveskednek lent a központba, meg ugye lesz egy finom bográcsunk is, és emellett egy színvonalas előadásra kerül sor, Bölöni László lesz a meghívott. Én itt látok és hallok és figyelek, az óriási, amit ti csináltatok, és óriási az a jelenlét a szorványban, amiről én hallottam, de én ilyen fizikai közösségben soha nem kerültem tulajdonképpen ezzel szembe. A közösségé. És ami a legfontosabb, hogy ezt önerőből szervezzük meg. Tehát semmi támogatás nélkül képesek vagyunk a szorványba is szervezni egy ilyen eseményt. Szerintem ez egy óriási dolog, hogy nem csak a tömbben történnek az ilyen színvonalas események, hanem a szorványban is. És ez a közösség ereje tulajdonképpen. Köszi szépen még egyszer!